Megütik a dobot város közepébe, felteszik a zászlót torony tetejére. Sok magyar legénynek most el kell indulni, sok magyar megyecskét özvegyen kell hagyni. A szép szabadságért, szép magyar hazáért, háromszínű zászló oltalmazásáért. Vannak napok, melyek nem szállnak el, de az idők végéig megmaradnak. Mint csillagok ragyognak boldogan, s fényt szórnak minden születő tavasznak. Valamikor még szép, tüzes napok voltak, most enyhe és derűs fénnyel ragyognak. Ilyen nap volt az is, melynek fordulója, ibolyáit ma is szívünkbe szórja. Március 15-e ünnep. Minden évszaknak megvannak az ünnepei. A mai ünnep a tavaszé. A tavasz az új élet ígéretét hozza. A természet újjászületését, az ember számára reményt, hogy valami szebb jön. És akkor egykor ifjú Jókai és lángoló Petőfi szavazánkat. Kokárda lengett, zászló lobogott, a költő kérdett, s felelt a nemzet. Ma nem tört el bilincset, s börtönajtót, lelkes tömeg, de munkadala harsog. Szépség, igazság, lassan megy előre, egy szebb, igazabb, boldogabb jövőbe. Nekem az ünnep színeket is jelent. Minden nemzetnek vannak színei. A magyar nemzet színei, az erő, a hűség és a reménység színei. De azért lelkünk búsan visszanéz, és emlékezve mámoros lesz tőled. Tűnt március nagy napja, szép tavasz, mely felrasztod a szunnyadó erőket. Mely új tavaszok napját égre hoztad, mely új remények ibolyáját fontad. Ó nagy nap, szép nap, légy örökre áldott, hozz mindig új fényt, új dalt, új virágot. Minden népnek vannak ünnepei, minden ünnepnek vannak virágjai, fényei. A tisztelet virágjai, az emlékezés fényei, és vannak hangjai. A legszebbek a szabadság hangjai, olyan férfiak és nők hangjai, kik nem féltek kimondani az egyenlőség, szabadság, testvériség jelszavát. Fiatal férfiak és nők hangja a magyar forradalom hangja. Még kér a nép, most adjatok neki, vagy nem tudjátok, mi szörnyű a nép, ha föl kell és nem kér, de vesz, ragad. Lobog az ágy,
folyt piros fény és piros napsugara. A emelő nap oly vad bíborban ragyog. Előre katonák, előre magyarok! Komoly felhők közül bámul reánk a nap. Rettentő szuronyok füstben csillámlanak. A sűrom, ha füst sötéten gomolyog. Előre katonák, előre magyarok! Kemnyünkről letilthatják, leszaggatták a három szint. A kemnyünkről beljebb vándorolt, befogadták a szíveink. Ameddig piros lesz a vér, ameddig fehér lesz a hó, amíg zöldel a rét füve, lesz jel, eszünkbe juttató. Hogy hitünk hol van, hol hazánk, hogy hová, kihez tartozunk, s ki a föld, honnan esél a kokorsom, ha meghalunk. Ameddig piros lesz a vér, ameddig fehér lesz a hó, amíg zöldel a rég füve, míg lesz magyar szív dobbadó. A kemnyükből letéltatják, leték nekik a három szint. A kemnyükből bejelentanak, befogadják a szíveink. Nem érti ezt a sok ember, mi áradt itt meg, mint a tenger? Miért remegtek világrendek? Egy nép kiáltott, aztán csend lett. De most sokan kérdik, mi történt. Kitett itt csontból, húsból törvényt, és kérdik, egyre többen kérdik, hebegve, mert végképp nem értik. Ők, akik örökségbe kapták, ilyen nagy dolog a szabadság. Ma született a magyar szabadság. Torniodért, szabadság lesz a tornyod, ne
Üdvözlégy születésed napján, Magyar Szabadság! Először is én üdvözöllek, ki imádkoztam és küzdöttem éretted. Üdvözöllek oly magas örömmel, amilyen mély volt a fájdalom, midőn nélkülöztünk tégedet. Ó szabadság, hadd nézzünk szemedbe, ó sokáig vártunk rá epedve. Annyi éjjel által, mint kísértet, bolygott lelkünk a világban érted. Hogy mások szemében nézhetek. A szabadság azt jelenti, hogy szabadon nevethetek és sírhatok. A szabadság azt jelenti, hogy szabadon álmodhatok. A szabadság azt jelenti, hogy szabadon szerethetek. Mit őseink egy ezred év előtt tevének, azt kell tenni most ti nektek. Bármi erővel, bármi áldozattal. Bár mindegy szárig elvesztek belé, hazát kell nektek is teremteni. Egy új hazát, mely szebb a réginél.